Gyere. Na, te miért akartál engem megölni? Ez nem volt szép tőled. Felismertelek. Kapcsold már ki! Hallod, bocsáss meg, véletlen ellöktelek a Robloxos játékba, légy ne hívd rám a rendőrséget. Na hát akkor ezt csak beszéljük csak meg most akkor egy fél pillanat alatt. Na, Légy igen, ki. igen, lelöktél, igen, feltűnt, igen, észrevettem, igen, láttam, igen, éreztem, és nem volt jó. Figyelj, örülök, hogy találkoztunk, remélem többet nem. Aha. Na várj, ide a map szélére megyek, kíváncsi vagyok, hogy véletlen leesek-e, véletlen. Júj, pont itt áll, kurva anyád. Sajnálom, remélem nem bántottam meg a pixel érzéseidet. De megbántottad, az összes pixelt. Nézd mennyi pixelből van az orrom! Az orromat nézd! Az orromat! Botika? Nem üzöm. Az élet nem habos torta. Érdekes a jelenség. Hallod? Hogy micsoda? Az élet nem habos torta. Yippee, és jessünk bajátok. Na mi a faszom van? Válaszoltok? Vagy jelnyelveljek? Vagy mit csináljak? És ide hogy lehet csatlakozni? Szabad megtudni? Ülj le! Húzd el innen a beled! És mit kell itt csinálni? Hát egyszerűen beszélgetünk, és csöndben vagyunk, mert már zavar minket a nagy zaj. Jó. Igen, kim van az összes zavaró tényező? Nem kussolva. Sziasztok! Szia! Szia! Sziasztok! Ez majd... Szia! Sziasztok!